Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Mi a terv veled kapcsolatban? Így hívom ezt a jóslást. Ez a felvétel egy személyes jóslás Iviana számára. Kedves Iviana, üdvözöllek téged. A kérdés az, hogy mi a terve veled kapcsolatban. Az ő jelenlegi helyzetét itt ez a kép mutatja, ezek nagyobb változások. Valamit feléget maga mögött, és keres egy kiutat, vagy egy új lehetőséget. És pontosan erre utal itt a 10-es szám, egy új kezdet. Egy új kezdet veled együtt. Ez a terve. Mert itt beszélgetésekről és fontos döntésekről van szó. Ti ketten fogjátok ezeket a döntéseket hozni. Te és ő. Ő befejez valamit, vagy befejez egy kapcsolatot, lezárja a múltját, és itt lesz egy új kezdet. Ezt ő még nem közölte veled, mert jelenleg itt minden még ég, tehát vannak kihívások, de számíthatsz arra, hogy szeptember, október körül közli veled azt, hogy mit akar. És mi áll a középpontban, mi fontos számára, azt mutatja itt ez a hölgy, és irányítja a sors kerekét. Sorsdöntő fordulat, sorsdöntő események, sorsdöntő változások. Holott a szeme be van kötve, mert a kártyáknak van szimbolikus jelentése. Tehát ő nem tudja, hogy milyen irányba fordul ez a sors kerék, de bízik abban, hogy minden jóra fordul. Van valaki az életében, aki őt befolyásolja, azt így mutatja ez a kártya, két irány, vagy balra, vagy jobbra. Valaki hat rá, és megpróbálja őt befolyásolni, hogy milyen irányba mozogjanak az események a közeljövőben. Az is lehet, hogy itt változásokról, egy irányváltozásról lesz szó, de valaki beleszól a dolgokba. Mi változik nála, azt mutatja itt Justícia. Itt bírósági ügyről lehet szó. Nem biztos, mert a kártyáknak van szimbolikus jelentése, és jelentheti az igazságot, vagy az igazságtalanságokat. Ő küzd az igazságért, vagy tényleg van egy bírósági ügye. Ennek a mérlegnek is van jelentősége, és mutatja a belső egyensúlyt. Azon kívül szimbolizálja a párkapcsolatot, és ez a kard jelzi a döntéseket. Hogyan áll hozzád? Itt te vagy ez a királynő. Ő becsült téged, felnéz rád, és te adod neki az erőt. Te tőle is jön, itt egyensúlyban vagytok, mert segítitek egymást. És így fog lenni a jövőben. Van valaki a háttérben, egy másik hölgy, a halál azt jelenti, nem, itt nincs senki. Te vagy az egyedüli hölgy az ő életében, az ő gondolataiban, az ő szívében, és veled együtt szeretné a jövőt kialakítani. Vannak gondjai, vannak problémái. Az is lehet, hogy van itt egy jogi ügy, amit meg kell, hogy oldjon. De itt lezár valamit. Ez a kártya ugyan arra utal, de meg kell, hogy változtassa az életét, kell számára egy irány.
itt valaki befolyásolja őt. A kérdés az, ez jó befolyás, vagy rossz? Nem lehet tudni. De ha okos, akkor úgy fog dönteni, ahogy ő ezt szeretné. Van egy hölgy az életében, rajtad kívül, valaki a háttérben. Itt ez a kép a halált mutatja, ez befejeződött. Itt nincs semmiféle kapcsolat. Te vagy az egyetlen az ő gondolataiban, az ő érzelmeiben, de ez a hölgy figyeli őt, és találkozni akar vele. Mégpedig úgy tesz, mintha ez a találkozás véletlen lenne. Most megtekintjük azt, hogy mi a jövő kettőtök között. Te vagy itt az uralkodó nő. Ő feltekint rád. Ő megbecsül téged. Ugyanúgy, mint ahogy itt ez a királynő is mutatja. Az lehet, hogy erős a személyiséged, és gyakran ő kicsinek érzi magát, vagy bizonytalan veled szemben, az előfordulhat. Ennél a kártyánál, az uralkodó nőnél néha előfordulhat az is, hogy mások ezt úgy nézik, mintha te megpróbálnál uralkodni az események felett, uralkodni mások felett. Lehet, hogy ilyen a természeted, de én nem hiszem, hogy ez mindig így van, de bizonyára vannak ilyen pillanatok, amikor ő ezt így érzi. Mit tudsz tenni, hogy javuljon a helyzet? Ezt mutatja itt a varázsló. Egy varázslatos kapcsolat, egy mágikus szerelem kettőtök között, ez a vonzó erő. És ebben a vonzó erőben bízhatsz. A jövőt itt ez a kártya mutatja. A kettes szám jelenti azt, hogy te és ő, egy párkapcsolat. Itt lesznek sorsdöntő döntések, ő fogja ezt a döntést hozni, és ebben megbízhatsz, mert ez a terve, egy új kezdet veled együtt. Én megkérdezem most az Ingát, szeret ő téged, szeretne veled egy párkapcsolatot kialakítani, igen, nem, vagy talán. Ha az Inga jobbra mozdul ki, akkor az azt jelenti, ő szeret téged, veled együtt tervez egy párkapcsolatot. Ha az Inga balra mozdul ki, akkor azt ő nem szeretné. Ha az Inga megáll, akkor megállnak az események, és minden olyan bizonytalan. Először megáll az Inga, megállnak az események. Kell, hogy türelmes légy, mire ő ezt a fontos döntést hozni fogja, de közeledik hozzád, szeret téged, és kialakítatok egy párkapcsolatot. Kedves Iviana, így tudtam megválaszolni a kérdésedet. Köszönöm, hogy megbíztál bennem, kívánok minden jót, nagyon sok szeretettel, Dendera. És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!